Az első gyakorlatok, amit bemutatnak, az egypontos pontszerző technikák lesznek. A karate verseny szabályaiban a kézzel végrehajtott technikák, ütések, testütések, fejütések egy ponttal utalmazandók a bírók által. A sportolók először lassan mutatják be a technikákat, majd a versenyhelyzetnek megfelelő sebességgel a valós végrehajtást láthatják. Fontos tudni a karate versenyekről, a WKF rendszeréről, hogy az olimpiai szellemiségnek megfelelően óvja a sportolóknak a testi épségét, így itt a találatok, a fejtalálatok csupán jelzettek, bőrérintés engedélyezett, testre egy picit erősebben is lehet találni, de nagyon-nagyon fontos, hogy a versenyzők egymásnak ne okozzanak sérülést, az ilyen jellegű magatartást szigorúan büntetik a szabályok. Következő, amit a sportolók bemutatnak, a 2 pont értékű technikák lesznek. Ezek a testre végrehajtott rugások. A karate versenyeken a szerezhető találatok 1, 2 és 3 pont értékűek. A verseny a felnőtteknél 3 percig tart, illetve addig, amíg 8 pont különbséget el nem érnek egymás között a sportolók, ilyenkor úgynevezett technikai KO-val azonnal véget ér a mérkőzés. És legvégül a pontszerző technikák közül következnek a 3 pontos technikák. Akinek ilyen jellegű találatot sikerül bevinnie, annak jó esélye van utána a későbbi győzelemre a mérkőzésen, hiszen ez egy elég jelentős előnyt jelent, és a taktikus versenyzők utána ezt meg is tudják már őrizni. 3 pontot érnek a karatében a fejrugások, illetve a dobások, lábsöprések, földrevitelek utáni találatok. Tehát egy ilyen kombináció, egy ilyen összetett akció, szintén 3 pontra jutalmazandó ez. Azért is van így, mert ezek a leglátványosabb technikái a karaténak, ugye a fejrugások, földrevitelek, és a világszervezet azért hozott ilyen szabályokat, hogy késztessék a sportolókat arra, hogy ilyen találatokat szerezzenek, és ezzel a közönségnek a tetszését sikerüljön kivívniuk. Az alapvető technikákat követően néhány szituációt szeretnénk bemutatni, ami a karate versenyeken előfordulhat és lehetőséget ad a pontszerzésre. Egy támadást követően a védekező karatés, miután hárította a támadást, egy újabb lehetősége van arra, hogy pontot szerezzen, kontratámadást hajtson végre. Rendkívül jó lehetőség, miután az első akció befejezte a támadó, és egy pillanatnyi zavara van, egy pillanatnyi kiesésre, amíg újra összerendezi magát, hogyha ilyenkor indít a támadást, egy kontratámadást az ellenfele, akkor jó esélye van arra, hogy megszerezze a vezetéshez szükséges pontot. Nagyon-nagyon ritka a karatéban, a felnőtt komoly versenykaratéban, hogy a legelső akcióval pontot tud szerezni az ellenfél, ugyanúgy, mint más küzdősportban, harmadik, negyedik és az 5. akció szokta meghozni a lehetőséget a pontszerzésre. Az első támadások sokszor csak arról szólnak, hogy egy lehetőséget teremtsenek a későbbi pontszerzésre.
Nagyon-nagyon fontos szerepe van a helyesen megválasztott távolságoknak a karatéban. Maga a távolság már egy védekező funkciót tölt be, és utána egy helyesen megválasztott védekező távolságból egy újabb lehetőség adódik a későbbi visszatámadásra. Gyakori pontszerzési lehetőség a karatéban a kontratámadáson kívül a megelőző támadás, amit japánul DI-nak hívnak. Ez azt jelenti, hogy az indított támadást nem hárítja a védekező, hanem beletámad, közé támad a támadásnak, és így gyakorlatilag megelőzi, hamarabb szerez találatot, mint az, aki a támadását indította. Erre persze már eleve készülnie kell a karatésnak, mind lélekben, mind pedig testben készen kell állni arra, hogy közbetámadjon az indított támadásra. Csak akkor lehet sikeresen végrehajtani, és akkor tudja egy pillanattal megelőzni, úgymond a tempót fogni az ellenfelé. Most végezetül szeretném megkérni a sportolókat, hogy egy kis küzdelmet mutassanak be, egy randorit, japánul így hívják ezt a gyakorló küzdelmet, hogy ízlétet kaphassanak a kedves nézők is abból, hogy hogyan néz ki egy karateverseny, hogyan alakulnak a támadások, visszatámadások, pontszerzéseket, amelyeket az előbb modellként bemutattak a sportolók. Kérem szépen, hogy kezdjék el. Utogári Rei, Jime. A modern versenykaratéra jellemző az, hogy a versenyzők több elemes kombinációval támadnak, nem csak egy-egy ütés, egy-egy rugás, hanem azoknak a sorozata hozza meg a várt lehetőséget a pontszerzésre. Az első, második technika gyakran csak csel, amely aztán megteremti a lehetőséget arra, hogy visszatámadásra és további pontot tudjanak belőle szerezni a sportolók. Jame! Rei! Köszönjük szépen a sportolóknak a rövid bemutatót, és köszönöm szépen a nézőknek a figyelmet. További jó nézelődést kívánunk az utazás kiállítás pavilonjainál.